Napjainkban a gondozási szükséglet folyamatosan nő Magyarországon. Jelenleg a 65 év feletti korosztály létszáma 1,8 millió. Ezért is lesz egyre fontosabb időben gondoskodnunk szeretteink, vagy éppen a saját magunk boldog, békés, biztonságos életteréről. Egész Európában és így Magyarországon is az a jellemző, hogy a demográfiai helyzet alakulása miatt egyre több idős ember van a társadalomban, és az idős emberek részéről egy csomó elvárás fogalmazódik meg. Milyen lehetőségek közül választhat egy idős ember? A Magyarországon számos lehetőség van idős szeretteink ápolásával kapcsolatban. Az egyik ilyen ugye a hagyományos elven működő idősek otthona modellje, de ezen kívül gyakori és elterjedt az otthonápolás szakemberek bevonásával, de még mai nap is létezik az, hogy a család segíti az idős szeretteit otthon. Ez talán a legnehezebb feladat, és nyilván sok élethelyzetben szinte lehetetlen, és ilyenkor kezdenek el keresni valamilyen megoldást az emberek. Milyen elvárások fogalmazódnak meg ilyenkor? Azt látjuk, hogy az emberek egyre inkább előre gondolkodnak, és szeretnék biztosítani a saját jövőjüket. Azok, akik még teljesen aktívak, utaznak, autóval közlekednek, de mégis szeretnének mondjuk hasonló lakóközösségben, hasonló életkorú személyek közt lakni, de egy alapvető biztonságot élvezni, számukra szólnak azok a lakóparkok, amelyek időseknek jöttek létre, és megadják ezt az aktív élethez szükséges életteret. Amikor az aktivitást kényszerülünk egy kicsit feladni, mert jönnek az egészségügyi problémák, akkor előtérbe kerül a biztonság. Milyen szolgáltatásokat nyújthat ilyen szempontból, akár egészségügyi szempontból egy korszerű idősek otthona? Egy ilyen lakópark, ami esetleg kéz a kézben jár egy idős otthonnal, teljes egészségügyi személyzettel rendelkezhet, saját orvossal, pszichiáterrel, gyógytornász csapattal, így gyakorlatilag bármit hozzon a jövő, ezt végig tudja kísérni a hely, és megadja azt a biztonságot és méltóságot, amit megérdemel egy ilyen személy. Egészen konkrétan sokan félnek attól, hogyha egyszer mondjuk olyan helyzetbe kerülnek, hogy egy infúzióra lesz szükségük, és akkor ezért feltétlenül be kell menni a kórházba, vagy pedig esetleg van olyan ápolási lehetőség és orvosi felügyelet, amivel mindez akár bent egy idősek otthonában is megoldható? Egy idős otthon rendelkezhet egészségügyi működési engedéllyel, ami azt jelenti, hogy lehet házon belül vért venni, lehet oxigént, infúziót adni, amennyiben saját orvossal rendelkezik. Azt mondjuk, hogy boldogan élni, akkor valahogy az embernek a wellness fogalma is előtérbe kerül. Ma már van olyan idősek otthona Magyarországon, ahol saját termálfürdő is rendelkezésre áll. Miért jó ez az idős embereknek? Az idősek számára amellett, hogy számos élményt tud nyújtani egy ilyen termálfürdő, a szaunaprogramokkal, termálvizes medencékkel, élménymedencékkel, teniszpályával, amellett számos jó hatása is van, például a reumatikus panaszokra, hogyha egy saját termálkúttal vagy gyógyvízzel rendelkezik egy ilyen fürdő. Létezik ma már olyan időseknek készült lakópark, ahol társasházi lakások közül választhat az, aki be akar költözni. Miért jó ez? Léteznek olyan saját tulajdonú örökölhető társasházi lakások, amelyek egy idős otthon szintű teljes ellátás, nyugalmát és kényelmét tudják a lakóiknak nyújtani. Értem ez alatt azt, hogy akár az ötszöri étkezést, a mosást, takarítást, ápolást, gyógytornát vagy mentálhigiénés foglalkozásokat is tud biztosítani a lakói számára egy ilyen komplexum. Aki előrelátó és szeretne magáról vagy a hozzátartozójáról gondoskodni, akkor ezt körülbelül melyik életszakaszban érdemes megtenni? Általában akkor szoktak az emberek ezen elgondolkodni, amikor megtapasztalják a közelükben, hogyha az egyik szerettük ápolásáról, gondozásáról van szó, hogy előbb-utóbb sajnos mindenki életében eljön az, hogy segítségre van szüksége. Vannak, akik már 60-70 éves korban, de természetesen az is létezik, hogy akár 90 év kor fölött jön el ez az időpont, és fontos ilyenkor szétnézni, megnézni a lehetőségeket, és egy olyan helyet választani, ami a legideálisabb és a legoptimálisabb az érdeklődő számára.